Megyek. Megtámadni minden másikat. Nem visszament a pályához. Mindegy, bármi. Hát szóval... Nem látszott. Nagyobb is menjünk? Ott van egy. Miért nem jön ki a másik? Ott játszom. Igen. Ott van. Kocskáznak. Te gyere! Jaj! Figyeld, hogy ugráljon. Milyen nagy a Ott van fenn a kis majomcsaj. Mi mekkora ez a faring? Olyan kis most. Ó, basszus, amit elállt a lábam. Ki kellett kapcsolni. Azt látod, hogy összeverekedett a két kicsi, az is megvan. Most néztem. Az is megvan. Az autofókusz ki kellett nyomnom, mert olyan közel volt az ökánon arra. Ja, De meg össze volt karcolva. És el sem megbozdított az automatát. Kézzel kellett állítgatnom. Jó, de mamma. Meg a nagyról is csináltam jó közeli feladatot a hímről. Oda meg Képzeld, a pici meg emezen az oldalon, két lábon így kapaszkodott a kerítésbe, ment volna az apjához. Hallod? Ott voltam a kis ablaknál mellett. Csüle van fotózva. Ment volna az apjához a picúr. Játszom, hogy kis cica ott kapaszkodott. Futtani, papa. Na nem. Ne csak ott a kis tigris. Ott játszanak szemben, látod? Ott a kis tigrisek játszanak. De hát ez az ugri-bugrizás. Látod? Mamma lasszik. Levelet, nem szeretek a levelet. Az a fekvés, látod? Ja, láttam. Nem lesznek levelet. A kis tigrisek? Ott játszanak. Jó, bedobtad, jó. Mehetünk? Jó hosszú videó lesz. Ja. Hát eddig 3x5 perc van szerintem. 5 percet te állítottad le, vagy leáll? Én állítottam. Mindegy, meg össze tudjuk akár meg kéne. Nem, van mögötte. Fal mellett. Nagyon nézni.